Sziasztok fiúk, lányok, üdv mindenkinek újra a Star Wars Empire csatornán, én Tamás vagyok. A mai videóban pedig a képregényekkel fogunk foglalkozni általánosságban. Mindezt azért, mert a későbbiekben szeretnék kicsit jobban belemenni a képregények világába, szóval készítettem nektek most egy ilyen kis általános bevezetőt ehhez a témához. Vágjunk bele! Először is, amit érdemes letisztázni a képregényekkel kapcsolatban, hogy a kiadványok megjelenése tök más Amerikában, illetve Magyarországon, és nem a nyelvről beszélek most. Tehát Amerikában általában egy adott időszakos rendszerességgel füzetes formában jelennek meg a képregények, ezeket hívjuk issue-knak. Utána egy bizonyos idő elteltével, mikor egy történet szakasza lezárult, akkor ezeket a füzeteket összegyűjtik egy gyűjteményes kiadásban, amit puha fedéses nyomtatásban kiadnak. Ez általában 4-6 füzetet szokott takarni. Aztán, mikor megint kiadnak 4-6 füzetet egy másik gyűjteményes kiadásban, akkor ezt a két gyűjteményes kiadást megint csak összeteszik, és ezt szokták kiadni a kemény táblás kiadásban. Na Magyarországon sem a füzetes, sem pedig ez a legutolsó kategória nem elérhető, nálunk csak a középső kategóriát szokták kiadni, és egyébként a Szukics kiadónál jelennek meg tök jó minőségben, azzal a különbséggel, hogy nálunk már ez a kiadvány is kemény táblás. Tehát nem puha fedéses, hanem ez kemény táblásban jelenik meg itthon is. Igazából ez a szakasz volt a videóban, ami kifejezetten a materiális megjelenésével foglalkozott a képregényeknek külföldön, illetve Magyarországon. A következő szakaszban kicsit rátérünk arra, hogy történet szempontjából hogyan is szokták felosztani ezeket a kiadványokat. Vágjunk bele! Történet szempontjából két fő sorozattípust lehet elkülöníteni egymástól, ezek a minisorozatok, angolul miniseries vagy limited series, a másik pedig az ongoing series, amit igazából magyarul én úgy fordítanék, hogy folyamatosan futó sorozatok, maradjunk csak annyiban, hogy ezeket sorozatoknak hívjuk. Tehát minisorozatok, sorozatok. Egy minisorozat általában 4-6 füzetből áll, és ez ad egy egész sztorit. A sorozatok esetében viszont az a helyzet, hogy egy ilyen 4-6 füzetes blokk történet utolsó füzetében ugyan lezárul ez a story arc, de mégis felvetődik valami, ami miatt tovább fűzhető a történet, és aztán újabb ilyen 4-6-os blokkok jelennek meg. És igazából ebben különbözik az ongoing series a minisorozattól. A következő fontos dolog, amit mindenképpen át kell, hogy beszéljünk, az a one-shot fogalma. Angolul vannak ilyen füzetek, amik úgy jelennek meg, hogy ez egy one-shot, vagyis egy részes, egy füzetes történet. És igazából a nevében benne van, hogy a történet egy füzet erejéig tart és kész. Slusszpassz. Ilyenek például a Star Wars Special, C-3PO, amikor ugye kiderül, hogy C-3PO-nak miért is lett vörös színű a karja a 7. részben. Ilyen még a K2SO and Cassian Andor, illetve ilyenek még a sorozatok éves külön számai is. Ezeket egyébként annualöknek hívják angolul. A one-shotokba tartozik még egy valami, de azt majd a következő szakasznál fogom kifejteni. Tehát eddig átbeszéltük, hogy vannak minisorozatok, vannak sorozatok, átbeszéltük azt, hogy Amerikában füzetes formában jelennek meg, de igazából még azt a fogalmat nem veséztük ki, hogy mi is az a crossover. Én ezt nem igazán szeretem magyarra lefordítani, mert nekem nagyon tetszik ez a crossover szó, de igazából ez arról szól, hogy amikor van két sorozat, és azoknak a történetei összeérnek. Tehát például a Star Warsnak és a Darth Vader sorozatnak van crossovere, ez a Vader lezuhan. Itt az történik, hogy a Star Wars sorozat története is elér egy pontra, amikor Darth Vader belép a képbe, illetve a Darth Vader sorozat is elér egy pontot, amikor a lázadók csapatával összetalálkozik Darth Vader, és az itt következő füzeteket utána egy olyan kötetben jelentetik meg, ami, hogyha ti is felmentek a Szukics honlapjára, akkor nem úgy jelenik meg, hogy a Vader lezuhana az a harmadik kötete a Star Wars sorozatnak is, és a Darth Vader sorozatnak is, hanem annak nincsen számozása. A Vader lezuhan crossover kötet az mind a kettőnek, tehát a Darth Vader sorozatnak is, és a Star Wars sorozatnak is a második és harmadik kötete között játszódik. Ez a magyar kiadványhoz tartozó ilyen kis szösszenet. A külföldiről annyit kell még tudni, hogy füzetes formában úgy jelent meg a Vader lezuhan, hogy jött egy füzet, ami egy one-shot volt, ez az első füzete a Vader lezuhannak, és utána a másodiktól, a második füzettől egészen az utolsóig az
egyik füzet a Star Wars képregény sorozat berkein belül jelent meg, az azt követő füzet pedig a Darth Vader sorozat berkein belül. Aztán így felváltva egészen addig, míg nem jutottunk el az utolsó füzetig. Nagyjából egyébként megvagyunk, még egyetlen egy dolgot szeretnék külön ehhez a témához hozzácsapni, az pedig az, hogy fontos nézni egy adott sorozatnál, vagy akár minisorozatnál is, hogy mi a megjelenés dátuma, tehát egy évszámot, hogy mikor is adták ki azt a képregényt. Ez azért fontos, mert a Star Wars sorozat is, és a Darth Vader sorozat is, ugye eredetileg 2015-ben kezdték el őket, és a Star Wars sorozat el is vitte a történetet a 75. számmal a Birodalom visszavág eseményeig, de itt lezárult a sorozat, és utána újraindult, közvetlen az 5. rész eseményeit követően, tehát hogy Luke-nak levágta a Vader a karját. És ez a másik sorozat is szimplán csak a Star Wars nevet viseli, viszont zárójelben ez a 2020-ban induló Star Wars sorozat. És egyébként ez mellett indult egy 2020-ban induló Darth Vader sorozat is. Jó. Ennyi lett volna mára ez a videó, de még mielőtt elmennél, írd le kommentben, hogy neked melyik a kedvenc képregényed. Ha pedig tetszett ez a videó, nyomj egy lájkot. Elkészült a csatorna Patreon oldala, szóval ha tetszik neked a munkám, és úgy gondolod, támogass bátran havonta egy kávé árával. Cserébe megjelenítelek a videóim végén, és hozzáférést biztosítok a Patreon oldalam rejtett tartalmaihoz. Ha te is nagy rajongó vagy, és szívesen csatlakoznál a csatornához támogató munkatársként, vedd fel velem a kapcsolatot e-mailben vagy messengeren. Ha még nem tetted volna meg, iratkozz fel a csatornára, és ne felejtsd el benyomni a csengőt, mert különben nem kapsz értesítést a legújabb tartalmaimról. Ezen felül kövess Facebookon, Instagramon, Twitteren és blogon. Az erről legyen veletek. Sziasztok!